Ez egy kicsit, hogy a méheket elriassza a keretekről, és akkor nyugodtabban tud méhészkedni az ember. Általában taplógombát használják, aztán ki mit tud. Mikor kiszedi, hogy ne találják meg a méhek, tehát ne, hogy rablás legyen, akkor én gyorsan hozom be, már kezdem a födelezést, pergetést. Az nem igaz, hogy a méhek megszokják a gazdájukat, és nem szúrják meg. Éppen úgy megszúrják, mint az idegen. Ez mézüri keret, nemrég volt betéve, látszik, hogy többnyire üres, de már csillog a méz benne. Itt mind méz van, de nincs lefödelezve, csak itt ez a kicsi, és valószínűleg ez is tavalyi méz. Úgyhogy ezt nem pérgessük ki, még itt hagyjuk, hogy érleljék. Ez a barna, amit itt látunk, ez mind födött fiasítás. Tehát 9 napig a fiasítás nyílt fiasítás, amikor tudják etetni a dajkaméhek, a leendőméheket. 9 nap után befödi ezzel a viasszal, és 21 nap múlva a munkás, amikor kell ki, akkor kirágja a sejtfödelet és kivúli. Itt pedig, itt látszik ezek a fehér hernyócskák, amelyek lassan-lassan töltik ki a sejtnek a belsejét. Ez a nyílt fiasítás, még nyílt fiasítás. Az anyát ilyenkor nem kell keresni, itt biztos van anya, és jól petézik. Egy családban egy anya van, és 30-40-60 ezer bogár, tehát a dolgozóméh, és pár száz here. Akkor rajzik meg a család, amikor nincs tevékenység, nincs hordás, vagy nincs ahova hordani. Mikor meghordott minden sejtet, nincs hova petézzen, ahova mézet gyűjtsön, akkor húzza a bölcsöt és megrajzik. Azt mondja, itt már mi nem férünk, akkor alapítjuk a családot. Az áttelelő méhek, az, ami ki kell szeptember, október, novemberbe, az megéri a március. Az utáni nemzedékek azok hamarabb elhasználódnak. Tehát addig dolgoznak, amíg vége. Hogy felújítsuk a lépkészletünket, akkor kell állandóan. Szóval minden esztendőben egy-egy kevés műlépet betegyünk, építessünk fiatal lépeket. És csak a fölösleges mézet vesszük el. Tehát nem lehet azt, hogy a méheket mind elszedjük a mézet, mert beáll egy esős idő, és étlen pusztulnak. A helyi méhészkedés az, amikor nem vándorol az ember, a kapun sem jön ki a méhekkel. A vándorméhészkedés, abba is belekóstoltunk. Lényege az, hogy jobb méhlegelőt kutatunk fel, mint ami itthon van. A nyitja a méhészetnek az, hogy jó családdal ott kell lenni, ahol a világ nyílik. Ez a pérgetőhelyiség. Egy ilyen keretben van 2,5 kilométer. Méhecskét nem pérgessük ki. Födelezéshez kell még egy födelező villa. Egyikkel befejeztük, akkor veszem a következőt. De feleségem ezt jobban tudna csinálni. Lényeg az, hogy a keret tisztán kerüljön vissza. Propolisztól is megtisztítva, viasztól is megtisztítva. Amikor a nektárt begyűjtik a méhek a kaptárba, azt ők addig szellőztetik, amíg azt megérlelik. Tehát a szárnyukkal sorba állnak a kaptárba a méhek, és a szárnyukkal addig röpködnek, amíg egy éjszaka 2-3 liternyi nedvességet is ki tudnak párologtatni a keretekből. Tehát egy kaptárból.
melegbe tartják, és mikor teljesen meg van érve, csak akkor födik le viasszal. És az el van téve, éveken keresztül lehet így tartósítani, tárolni a keretet. Régebb faudvarból kezdődtek, onnan gyűjtötték össze a lépesmézeket, a méheket lekocsoltak, vagy kifüstölték onnan, és akkor azt vitték haza majd. Utána rájött a méhész, jobb, ha otthon tart méheket, mert az biztosabb. Akkor ezeket a rajt, amit befogott az erdőn, vagy ahol elérte őket, beütte ebbe a kasba, olyat szegezett a kosárnak. Sokáig ez a kasos méhészet folyt, utána egy kicsit modernizáltak, csináltak nagyobb kosarakat, ezzel se lehetett olyan se jól méhészkedni, mert a lépeket ki kellett törni, a fiasítás minden tönkrement, a család szinte egészen elpusztult. Azután kezdődtek a keretes kaptárok. Előbb fekvő kaptárok voltak, fatörzsekbe is helyezték el, még ehhez hasonló, de rájöttek, hogy a mély az mind függőlegesen igyekszik dolgozni. Fentről kezdi a fiasítást, és a mézet gyűjteni, és vonul lefele. A méhész ezt használja ki, tesz egy fiókot, ha a család felfejlődik, akkor ezt a fiókot felül teszi, akkor a másikot alája teszi, fejlődik tovább a család. Hogyha jó hordás van, megtöltötte mind a két fiókot a család, jó hordás van, hogy legyen nekik több helyük és hamarabb gyűjtsenek mézet, tesz még egy fiókot. Ezt úgy hívják a méző. A kaptár keretekkel van felszerelve, műlép van beragasztva, azért mű, mert nem a méhek építették, hanem hengerelve vagy sajtolva van ez a műlép azért, hogy szabályos legyen az építmény, amikor beteszi a méhész. Mert ha csak így teszi be a keretet, akkor össze-vissza építenek. A műlép az viaszból van, mély viaszból. Tehát azt a viaszt, ami jön a zúgépítményekből, a födelezésből, amit leszednek a sejtetejéről, azokat kiolvasztják, tisztítják, és abból hengerelik a műlépet. Itt is fentről elkezdték az építést, építik a lépet ki, húzzák egyformára, és akkor utána az anya kezdi bepetézni. Vagy, ha a mézőben van ez a keret, akkor egyenesen mézet gyűjtenek bele. Nem volt kedve a családnak, úgy látszik késő volt, már nem épített olyan, de még hordás volt, és akkor nem építettek ki egészen a lépet, de kezdte rakni már bele a mézet, sőt le is főtt. Télen a méhész a műhelyben dolgozik, előkészíti a kereteket, a kaptárokat, viaszat kiolvasztja, a régi lépeket selejtezi. Így néz ki egy fiók, amelyik tele van keretekkel, általában 9-10 keretet tesznek egy ilyen fiókba, tehát egy kaptárban olyan 30 keret van. Fenn kezdi gyűjteni a mézet a mély család, alatta a virágport, mert a mélynek a kifejlődéséhez az eleség a virágpor és a méz és az anyánál a mély pempő. Általában a méhek a kis hézagokat, tehát nem talál a keret egymással pont, nem fekszik, azt a kicsi hézagot propolisszal tömi ki. Nem csak a réseket dugják be ezzel, hanem fertőtlenítő szer is. Ebből készül a propoliszos oldat, a propoliszos kenőcs. Na most, ha jól megnézzük, akkor a sejtek itt nem egyformák. Látszik? Ez nagyobb, az kisebb. Ezekből a nagyobb sejtekből kelnek ki a herék, a kisebbekből, amelyik 10 mm-re egyformák, abból kelnek ki a munkások. Az anya az sokkal nagyobb, mint a munkás, és az nem fér így el a sejtbe, hanem annak csüngő sejtből, anyabölcsőből kell ki az anya. Miután a bölcsők annyira megértek, akkor ilyen kisebb kaptárkákba teszi, észreveszik, hogy ott van anya, akkor kezdnek építeni, és várják, míg az anya lepárz. Az anya kirepül párzásra, visszajön, és kezd fiasítani. Itt látszik, hogy ez a barnás rész, hogy ebből már kelt ki
egy rántfiasítást. Na, megürült, ezzel leadom a következő kaptára. Ahogy elnézem, itt szépen fehérlik a friss födelezett méz, úgyhogy innen is lesz egy szüret. Jó súlya van! Megnézem, hogy a fiasítás milyen állapotban van. Vannak olyan fiatal hamvas méhecskék, ezek nemrég keltek ki. Ezek mind fiatal méhek. Megmutatom a mézőrben, amelyek vannak, azok már nem ilyen szőröskék, ilyen fiatal. Na itt vannak a herék. Ezek a herék, ezek a nagyobbak, feketék. A here az nem szúr, annak nincs fulánkja. A dolgozónak van fulánkja, de nem szúr. Tehát, ha meg nem fogom, akkor ő nem szúr meg. A kipérgetett lépeket visszatesszük, nem muszáj ugyanabba a kaptárba tenni. Már egészségesek a családok, ha beteg a család, akkor nehogy belépődj a szóra, nem. És ott van egy, hogy hívják, ideg a méregbe, és melyen bennebb a méreg, na de én tovább nem hagyom. Ha sokáig le van téve így a keret, egy idő után észreveszik, hogy anyátlan, és akkor kezdnek sírni. És a sírásnak az egyik jele az, hogy itt csapkodnak a szára. A mesterséges anyaneveléshez használt keret. Azt a petésztető tokot, ami ide jár, azt kivettem, a helyére húztak egy zúgépítményt, megtöltött és lefették mézzel. Köszönjük szépen!